Drága szerelmem, én hiszek az első látásra szerelemben. Hiszek abban, hogy akiknek találkozni kell, találkozni fognak. És hiszek abban is, hogy mi emberek külön-külön csak egy felek vagyunk, és valahol a világban van egy másik fél, ami tökéletesen passzol hozzánk. Miattad tudok hinni az igaz szerelemben, és tudom, egyben várom is, hogy a gyerekeink is miattunk higgyenek ebben. Te vagy a legcsodálatosabb társ, akit valaha is kívánhattam volna. Nagyon szeretlek. Tudnod kell, hogy nagyon büszke vagyok arra, hogy téged vehetlek feleségül, és alig várom már a rengeteg kalandot, amit együtt immár házasan élhetünk majd át. Tudnod kell, hogy minden egyes nap ragyogóan festesz, de ma túlszárnyaltad minden elképzelésemet. Gyönyörű vagy. Szeretném neked megfogadni, hogy ez a leírhatatlanul csodás kötelék, ami kettőnk között van, végig fog kísérni minket az életünkön, és ha megöregszünk majd, bénülő kezemmel fogom meg a kezed, és vénülő szememmel őrizem a szemed. Szeretlek.